Ön a kolostorból egyenesen Európa szívébe került, Comtesse. Itt most mindenki győztes. Győztes és halhatatlan. De legyen óvatos, mert minden harmadik győztes, minden harmadik ünneplő és ünnepelt. Fizetett ügynök. Ezért ez a nagy sokaság. És én magát szeretem, Comtesse, nem Európát. Az eljegyzés. Szép ez az ugásbáró. És milyen vidámak még a kémek is. Hát igen, a titánt legyőzték. Ételreceptek váltják fel az eszméket, és én is szeretnék külön étkezni magával. Hagyjuk most az összefüggéseket, báró. Ha megengedi ezt a paradoxot, a francia racionalizmus és az angol holdpont elmélet, ami azt jelenti, hogy holdpontra kell juttatni mindenkit, aki mozogni akar. Ön ma sziporkázik, pedig a szerződések mindig a béke végét jelentik. Igaz, szívecském? Szökjünk meg a francia négyes elől. Volt már szerelmes? És szívből vagy csak színleg? Szívből. Maga gyönyörű. Andologjunk kettesben. Egyet. Nyújtsa ide a karját. Szabad. Jöjjön. Mit keresik? Megőrült. Tűnjön el! A szegénység Comtesse dísze a világtörténelemnek, s egyben egy jövendőbeli szabadság záloga is. De a nagykövetek zsebében a szegénységre nézve nincs megbízó levél. Aber was wagen Sie? Mi történt magával? Potomság, ne izgassa magát, báró. Adtam egy pofont egy felhevült kakasnak. Maga is felhevültnek látszik. Comtesse, tudja, kit pofozott meg? Kit? A rendőrminisztert. Igen. És ez olyan istentelen nagy baj, hogy többé már táncra sem mer kérni.